Sziasztok! Szoktatok összecsukható grillsütőben kenyeret sütni? Fantasztikus ízvilága van, és nagyon egyszerűen el lehet készíteni. A tésztát nyersen teszem a sütőbe, és úgy sül meg. Amennyiben nincs grillsütőd, akkor el lehet készíteni meleg szendvicssütőben, ostyakészítőben, gófrisütőben, azaz bármilyen összecsukható sütőben, melynek tapadásmentes felülete van. Gáztűz helyen, serpenyőben is elkészíthető, de annak már másabb ízvilága lesz. Én kovászt használok a kenyérhez, de élesztővel is elkészíthető. Egy keverőtálba öntök 350 g vizet, hozzáadok 100 g kovászt, 10 g sót, és van, amikor adok hozzá egy teáskanál olaszos fűszerkeveréket, vagy oregánót is. Hozzáadok 500 g lisztet, és az egészet alaposan összekeverem. A liszt az lehet kenyérliszt, vagy sima liszt. A tésztát addig hagyom pihenni, míg meg nem kell. Ez függ a hőmérséklettől. Lehet 4, de akár 12 óra is. Én ezt most este készítettem el, és másnap reggel sütöttem meg. Nálam este 18 foknál nincs több a házban, inkább hidegebb van, tehát ha nálad melegebb van ennél, akkor kevesebb kelési idővel kell számolni. Hajtogatni és dagasztani nem szoktam, de ha szeretnéd, akkor lehet. A kenyeret szoktam töltelék nélkül és töltelékkel is megsütni. Többféle töltelék receptet is elmondok most a videóban. Nagyon jó ízű a paradicsommal töltött kenyér, ehhez én házilag eltett paradicsomot használok, melyhez elrakáskor tettem olaszos típusú zöld fűszereket. A paradicsomot leturmixolom, és majd így kerül bele a tésztába. Bolti konzerv paradicsomból is elkészíthető. Nagyon finom a mangold a kenyérben, melyet apróra darabolok. Lehet spenótot is használni, zöldhagymát, gombát, de kolbászt vagy felvágottat is. Fetasajtot villával vagy kézzel apróra morzsolom, ez is nagyon finom ebben a sült kenyérben. A töltelékeket előre el szoktam készíteni, és hűtőben vannak, amíg meg nem kell a tészta. A tésztát miután megkelt, nem fontos azonnal felhasználni, hanem hűtőbe is lehet tenni, ahol több napig tárolható. Mikor a tészta megkelt, akkor 8 egyforma darabra elvágom, majd gombócokat formázok belőlük. A tésztát picit megnyújtom, és úgy gömbölyítem. Lehet mérni is, hogy egyforma darabok legyenek, de nem gond, ha nem méred, hanem csak szemre vágod el. Formázás után nem fontos azonnal megsütni, akár hűtőben is tárolható, így gömbölyített formában. Ez egy nagyon szuper kenyér különben, mert nagyon kevés energiát kell belefektetni, igazából csak össze kell keverni a hozzávalókat, várni, amíg meg kell, majd utána pedig megtölteni és megsütni. A cipókat érdemes egy picit pihentetni, ha van rá időd. Fél óra is elég, 1 óra viszont már tökéletes. Ez azért jó, mert sokkal könnyebben és vékonyabbra ki lehet nyújtani majd a tésztát. A cipókat egyesével óvatosan megnyújtom, ügyelve arra, hogy ne szakadjon a tészta. Majd beleteszem a tölteléket. Ebben most mangold és fetasajt került. Csak a tészta felére került töltelék. A másik felét ráhajtom, majd a tésztát kicsit visszahajtom és összenyomkodom. Érdemes vékonyra nyújtani a tésztát, de formázás után is lehet még kicsit nyújtani, formázni rajta. Finom a tejfölös, sajtos kenyér is. Ebbe lehet bazsalikomot és paradicsomport is tenni. Paradicsom szósz és reszelt sajt is kerülhet bele, ez pizzás ízvilágú lesz. Ugyanígy formázom meg akkor is, ha nem kerül bele töltelék. A sütőt kicsit bekenem olajjal vagy vajjal, így biztosan nem fog leragadni a tészta. A sütőt összecsukom, és addig sütöm a tésztát, míg aranybarnára meg nem sül. Ha van hőszabályzó a gépen, akkor érdemes közepes fokozaton sütni. De igazából ezt ki lehet tapasztalni. Fontos, hogy átsüljön, de az is, hogy ne száradjon ki nagyon. Ha nincs a sütőn hőszabályzó, akkor érdemes nagyon vékonyra nyújtani a tésztát, hogy biztosan jól átsüljön. Szerintem nagyon gusztusosan néznek ki a kisült kenyerek, olyan, mint egy meleg szendvics kinézetre, de szerintem sokkal finomabb az íze. Kisebb méretűre is lehet készíteni, ha vendégeknek szeretnél kis falatokat feltállalni. Ajánlom, hogy próbáljátok ki ezt a receptet. Szerintem szeretni fogjátok. Nem számít, ha a tészta nincs megkelve rendesen, például, ha gyorsan kell valami kenyérféle, akkor is finom lesz. Köszi szépen, hogy velem tartottatok, további szép napot, sziasztok!